Mi jellemzi a retanol szakkivitelezőket? Megmutatjuk önnek. A retanol szakkivitelezők egy minőségi közösség, amely több mint 680 szakkivitelezőt foglal magában, a legmagasabb szintű minőséget és biztonságot nyújtja. A tanúsított szakvállalataink magas színvonalú elvárásoknak felelnek meg, amelyeket évente igazolnak. Minden partnervállalat számára elérhető a legnagyobb tudásbázis az Estrich területén. Ezért mindig napra készen értesülnek az innovációkról és a technológiai fejlődésről. Ez egy páratlan ipari és kézműves egyesülés. Minden építkezés egyedi a helyi körülmények miatt, így speciális követelményekkel bír. A partnervállalataink szakemberei és építésvezetői a TÜV Rheinland és a PCT Chemie együttműködésével képesek a legmagasabb minőségi szint elérésére. Ezeket a követelményeket teljesíteniük kell, és az Estrichüket a legmagasabb minőségben kell beépíteniük. A retanol szakvállalataink gazdaságos ajánlatot készítenek az építkezéseikhez, és tájékoztatják önöket a retanol Estrich használatának lehetőségeiről. Minden nap több 10 000 négyzetméter retanol Estrich kerül beépítésre, és ennek jó oka van. A távfűtés, hőszivattyú vagy külső fűtési forrás által végzett Estrich fűtés a mi tudásunkkal csupán 4 napot igényel, nem 26-ot. A kivitelezés során jelentős költséget spórolhatnak négyzetméterenként. Egyidejűleg a retanol Estrich már az 5. napon burkolható, így legalább 4 héttel csökkenthetik a kivitelezési időt. Az Estrich használata alatt is jelentősen csökkenek a költségek. A vékony rétegű és hővezető Estrich révén csökkenthetik a visszatérő hőmérsékletet, így átlagosan 10% fűtési költséget takaríthatnak meg. Technikai támogatásunkkal rendszeresen ellenőrizzük a beépítési feltételeket és az Estrich receptúráját. Az Estrich minőségének igazolására mintákat készítünk. A szakemberek, akik az ország minden részén dolgoznak, a burkolási munkák előtt mérik az Estrichet, biztosítva ezzel a burkolhatóságot. A burkoló időben kezdhet, viták nélkül. A kivitelezés és a megnevezett szolgáltatások koordinálása érdekében bármikor elérheti egyik munkatársunkat. A készített ellenőrző minták kiértékelése egy akkreditált betonvizsgáló laborban történik. A minőségi igazolás és minden vizsgálati dokumentum, beleértve a 10 év garanciát, egy burkolhatósági igazolásban összegyűjtve kerül átadásra. A partnercégeinkkel való együttműködés garantálja a retanol szakmai színvonalát. Kérjük, vegye fel velünk a kapcsolatot építkezésével. www.retanolestrich.hu